Lincsi 5. beszélgetése kolostorában, a Huato folyó partján. Lincsi kolostorában egy reggel ezzel a kérdéssel fordultak az apáthoz a szerzetesek. Mondd, apát, mi az a tanítás, mely túlmutat Buddhán és az összes pátriárkán? Egy szezámmagos pogácsa, felelt azon nyomban Lincsi, aztán nagy nyugalommal fürkészte szerzetesei arcát. A hívek zavartan fészkelődtek, majd az egyik megkérdezte. Tréfálsz, apát? Nem tréfálok, ez a valóság, állította Lincsi, majd látva a szerzetesek tanácstalanságát, így folytatta. A szezámmagos pogácsa valóban túlmutat Buddhán és a pátriárkák minden tanításán. A szezámmagos pogácsa semmit sem szimbolizál, pogácsa csupán, talányok és magyarázatok nélkül. Nem így a tanítás, mely tökéletlen mesterek tökéletlen szavaiból áll, s az utódok örökké ezeket magyarázzák. Hívek, ha tökéletes tanításra vágytok, nézzétek meg jól a pogácsát. Ne vesződjetek többé szent könyvek betűivel, ne kínlódjatok szikkadt-agyú mesterekkel, ne erőlködjetek, ne akarjátok érteni az írást. Vessétek el az írott hagyományt, vessétek el a példát. Nem ezekben van a teljesség, a megnyugvás. A tanítás harsogó hívság, a szezámmagos pogácsa, a csendes valóság. Szólt Lincsi apát, s már sarkon fordult volna, amikor utána szólt az egyik tanítvány. Mester, téged se hallgassunk ezután? Akik a pogácsa valóságos természetét már föltárták, kiálltak minden próbát, válaszolta az apát. Azok felém se nézzenek többé. De akik még nem tudják, mennyire terhes minden titok, minden tudás, és akik még nem tudják, hogy nem érdemes az úton cipelni mást, csak egyetlen szem szezámmagos pogácsát, azok kolostoromban megvárhatják, míg lekopik róluk a sok régi okosság. Akkor aztán ők is mehetnek tovább, válaszolt szerzeteseinek Lincsi apát kolostorában, a Huato folyó partján.